Mit gondolsz, milyen lesz Velence jövője? A külföldiek nagyon szeretik Velencét, de máshogy, mint mi. Hiszen 2 órára jönnek megcsodálni a várost, aztán hazamennek. A mi feladatunk vigyázni városunkra. 24 óra van egy napban, ki kell használnom jól az időt, mert hogy? Abban bízom, hogy sikerül az emberek gondolkodását megváltoztatni. Ma minden a gyorsaságról szól. Gyors étterem, rohanás mindenhová. Pedig az élet nagy dolgainak felfedezéséhez, a minőségi dolgokhoz idő kell. Nem gyorsulhat fel minden, nem rövidülhetnek meg a gondolatok. Gyakran felriadok éjszaka, hogy még mi mindent kell tennem. Amikor gyermekként elkezdesz gondolkodni, akkor egy visszafordíthatatlan folyamat indul el. Nem tudsz többet nem odafigyelni a számodra fontos ügyekre. Tenned kell a dolgodat meggyőződésed szerint. Remélem, a 2 lányom tovább viszi, amit elkezdtem. Amit én adhatok nekik, az az értékrend. Hogy milyen szakmát választanak, az az ő döntésük. Szerencsés vagyok, hogy ők és feleségem hisznek bennem, és kitartanak mellettem. Elkezdődött a 21. század. Elkészült a prototípusa a világ első műanyag gondolájának. Bár még élnek néhányan az igazi hajóépítőmesterek közül, a fröccsöntőgépek készen állnak. A pessimisták szerint 1-2 évtized, és csak nyitvatartási időben belépőjeggyel juthatunk be a Velence nevű múzeumba. Úgy tűnik, hogy Velence sorsa megpecsételődött. Én mégis hiszek benne, hogy Gilberto Penzo a remény. Köszönöm a figyelmüket. Ez Roxer produkció.